az Aquitál FC Csákvár BVSC mérkőzésnek mindkét csapat ugyanazzal a kezdő 11-jel vágott neki, mint amellyel a nyitókörben pályára lépett. Sem a hazai oldalon Tóth Balázs, sem a zuglóiaknál Csábi József nem változtatott alapcsapatán. A két szakvezető közül a látogatók mestere örülhetett a mérkőzés elején. A harmadik percben a bal oldalon Pekár ment le az alapvonalig, remekül lőtte a hazai kapu elé a labdát, a lendületből érkező Szilágyi pedig mindenkit megelőzve a hosszú sarokba belsőzte a játékszert. A nyolcadik percben újra a vendégek veszélyeztettek, de Bacsa fejese elkerülte a hazai kaput. A Csákvár néhány veszélyes támadására egy életerős szabadrúgással felelt a BVSC, a 24. percben Pekár 23 méteres próbálkozását bravúrral védte Zelizi. A 30. percben aztán betalált a hazai gárda, ám haragos gólját les miatt nem adta meg a játékvezető. A második félidőben gyakorlatilag csak a hazaiak előtt adódott néhány lehetőség. A 82. percben Farkas indításával Simon léphetett ki, lövését a bevetődő Király blokkolta, az eset után a hazaiak hiába reklamáltak kezezést. A 94. percben Zelizi felívelt labdája után Murka lőtt fölé, majd az utolsó másodpercekben Dusinski beadása után Umatun fejesébe tette bele a lábát Vinicius, a labda pedig így erdélyi kapus kezében landolt. A találkozót végül Szilágyi korai gólja döntötte el, a BVSC Zugló 1-0-ra nyert az Aquitál FC vendégeként.